märtsis 15 közöstavasunk. A szárszobor kiállítás az 1848 és Szabadságharc honvédseregében harcolt 18 Hwsaraidd katonai tiszteletére. Március 9-19 között Budapest közterén láthatók az egykori huszárok katonáinak viseletét, fegyverzetét, felszerelését megidéző lovaszobrok. A helyszínek Bátány tér, Blaha, Lajos tér, Deák tér, Ferencsék tere, Lánchíd, Moszkva tér, Móricz Zsigmond körtér, Múzeum körút, Gáté tér. Okei, tötöivel Hwngari tämän koitan tää. Antava, okei, zoomi allan. Ja, antun täällä tässäkin tunkupaat. Päästi koton? Piros. Nähti. Vad är hadvan? Apu gammainto pauhta. Se nojonen zetni. Magyarország Huszárok. Talons. Teo, a rendőrség volt a karáiv.